Sziasztok! Én újra itt a Holy Shotban. Nézzünk egy egyes playert. Nézzük. Aha, vissza be van rakva. Mind a kettő legalább mosolyogjon szépen. Na, rúgjunk egy kicsike a labdát. Most béna leszek egy kicsikét. Ó! Hú! Nagyon szép. Ne! A hokipályán vagyok. És csúszik el. Ez az. Hoppá, hoppá. Jó, az a tekergés nekem. Na. Tudom. Ó, Istenem! Meg van bolondulva a játék szabálya. Ne, hogy bemenjél! Jágyom! Ne! Ó, hogy felrejsett a bot. Ez most megverlek. Fejelek egyet és bemegy a saját gólom. Tyú! Super Mario! Ó, bevette a pötikéjét. Ez az, lefejelem. Puff, lábas. Nekem lábas kell. Ez az. Tapsolok. Hoppé! Ó, de szépen elrúgtam. Hoppá. Nem. Menj be, ez az. Begorulj. Nyújj. Ne. Ne, ez az. Gól. Ó, fejreállás az életem. Ne! Aha. Nehogy már. Megvert engem már 80-szor egy bot. Jó van. Ez az. Most én verek nektek valamit. Egy gólt verek nektek. Ez az. Lábas te. Isten. Fú, de béna ez az ember. Ne legyetek már a kapuba. Ez a... Testvérem, most elköltük. Ez nagyon jó ez a pálya, nagyon csúszós. Itt víz van, az a jó. Na, ez a hokipálya. Az a jó, hogy ennek a grafikának legalább van értelme. Hogyha legalább itt van jég, akkor itt legalább ilyen jégféle. Legalább csúszik itt ez a helyiség. Ugyanúgy, mint a vizes. Ez a kedvenc pályám. Menjél. Segítskédbe belerúgom. Na nem. Tapsolok. Menj be, tapsolással bemegy. Tudtam. Yes, it's
semmit sem csináltam, csak egyet belerúgtam a labdába. De jó. Ó, meg van húzatva a játék. Jaj, ne. Meg van bolondulva a játék. Sziasztok. Örülök, hogy megnéztétek. Most nem tudom, mi van a játékkal. Csősztok.